Sziasztok, Posson Csaba vagyok. Most pedig Fecó vagyok. Galát Júlia vagyok. Pus Tamás vagyok, a Phoenix RT zenekar basszusgitáros, énekes frontembere, és magyar iskolába jártam. Jelenleg producerként dolgozom saját hangstúdiómban, illetve az Arizona zenekar marketingese, menedzsere és egyben billentyűse vagyok. A Pozsonyi Képzőművészeti Egyetem architektúra karán vagyok asszisztens. A saját cégemet építem, ami bútorgyártással foglalkozik, itt Csalló közben. A Csallóközi Csütörtöki Magyar Alapiskolába jártam. A Duna utcai alapiskolában kezdtem, és egészen a gimnáziumi tanulmányokig ott folytattam a tanulmányaimat. A tanulmányaimat itt kezdtem a Csallóközi Csütörtöki Magyar Tannyelvű Alapiskolában. Én a Csallóközi Csütörtöki Alapiskolába jártam, amire nagyon büszke vagyok. Mindenképpen fontos része az életemnek az, hogy magyar iskolába irattak szüleim annó. A magyar iskola nekem azt adta, hogy megtanultam magamat kifejezni, megtanultam magyarul gondolkodni. A magyar nyelv, a magyar irodalom szépségeit így tudtam igazán elsajátítani. Nagyon fontos, hogy a gyerek az alapokat azon a nyelven kezdje tanulni, amely az anyanyelve és amelyet otthon is beszél és használ. A siker abban rejlik, hogy megértjük a körülöttünk lévő dolgokat, összefüggéseket. Na most ez a megértéshez szükségünk van egy nyelvre, egy közlési formára. Ideális esetben ez a közlési forma, ez az a nyelv, amit a nagyszüleink, szüleink használtak. Ha szlovák iskolába jártam volna, azt gondolom, hogy ez az egész, ami körülöttem történt, az elmúlt években teljesen más irányba haladt volna, vagy egyszerűen más kép történt volna. Inkább zavarodást okozott volna az idegen nyelv korai belépése az életembe. El se tudom képzelni, hogy ha most becsöppenek egy idegen nyelvű környezetbe, hogy akkor ott hogy reagáltam volna, vagy hogy tanultam volna, biztos, hogy nagy nehézség lett volna. Én a saját gyermekeimnek mindenképp magyar iskolát választanék. Magyar nyelvű szülőknek, a magyar szülőknek azt ajánlanám, hogy magyar tannyelvű alapiskolába írassák a gyerekeiket. Legalább az általános iskolát az anyanyelvükön, a magyar nyelven végezzék. Ugyanúgy nekem se lesz kérdés, ha egyszer majd gyermekeim születnek, hogy magyar iskolába írassam őket. Hogy megtanulják az anyanyelvüket, megtanuljanak helyesen magyarul beszélni és írni, megtanulják a magyar történelmet. Nem látom akadályát annak, hogy megtanuljanak ezáltal szlovákul is, mivel ez az emberen múlik. Hogyha meg szeretne tanulni szlovákul, akkor meg fog tanulni szlovákul. Fontos, hogy itt Felvidéken megtartsuk magyarságunkat. Maradjunk magyarok! Maradjunk magyarok! Maradjunk magyarok! Maradjunk magyarok! Így tudunk csak fennmaradni.